Ez a Pápavárosi Televízió híradója hétfőn, köszöntöm nézőinket! Lovasok, hagyományőrzők, sportolók és lószerető érdeklődők gyűltek össze idén is egy hétvégére, hogy együtt ünnepeljék lovas tradícióinkat. A 2012. évi lovasmajális látványos programjaiért és az autentikus produkciókért a Pápai Lovas Klub, a Győri Lovas Nemzetőrdi Szakasz, a Hagyományok Hegye Egyesület és a Pápai Huszár Egyesület tagjai feleltek. A hétvégi nagy rendezvényen a csikós élet és a betyárvilág elevenedett meg a közönség előtt. Csikósok, alföldi és bakonyi betyárok, népies fogatok, lovas nemzetőrök bevonulásával kezdődött a lovasmajális ünnepélyes nyitó ceremóniája szombaton. Az ünnepségre fogaton érkezett a két főszervezőváros polgármestere és alpolgármestere, dr. Áldozó Tamás és Simon Róbert Balázs. A lovasmajális kétnapos rendezvényét Áldozó Tamás nyitotta meg. Elmondta, a két várost nem csak munkahelyek, utak és vasútvonalak kötik össze, hanem hagyományok és hagyományőrzők is. A polgármester kiemelte, pápa büszke lovasaira és hagyományőrzőire, hiszen színvonalas munkájuk eredményeképpen a magyar hagyományőrzés élcsapatainak sorában találhatjuk őket. Jó látni azt, hogy a sportolók és a hagyományőrzők, és egyáltalán mindenki, akinek pápán a lovakhoz köze van, megmutatja magát egy ilyen nagy rendezvény keretébe, nem is először. Úgy gondoltuk, hogy ha már ilyen nagy az összefogás egy cél érdekében, abból az önkormányzat támogatása sem maradhat ki. A nyitó ünnepség ma már hagyományosnak tekinthető része az emléktáblaavatás. Ezúttal a Pápai Lovas Klub bajnokságot nyert sportolói hirdetik a dicsőségtáblán a lovasiskolában zajló kiváló szakmai munkát. A nyitó ceremónia után megindult a forgatag, a lovasok készültek a stafétaugratásra, a csikósok, betyárok vagy lovaikat ápolták, vagy éppen ejtőztek egyet kalapjuk alá bújva a szalmabála tövében. A gyerekek íjjal lőhettek, ismerkedhettek a házi állatokkal, kézműveskedhettek vagy lovagolhattak. A sportpálya melletti sátrakban igazi betyáros malac sült pörzsölődött a tűzön, mellette pedig az Arabona Nyugdíjas Egyesület rétesnyújtó csapata készítette a finomabbnál finomabb nagymama réteseket, úgy, ahogy azt kell, két asztalon nyújtva, a legkülönfélébb ízekben. A díjugratópálya átépítésének szünetében látványos produkciók szórakoztatták a lóbarátokat, így léptek színre a Győr mellett működő Tóth Tanya Lovas Klub tagjai is, akik nóniusz és fríz lovakkal idézték fel az alföldi csikósok világát. A lovat szeretni kell, érezni kell, ismerni kell a lelki világát, ugyanis hihetetlen érzékeny műszerek, egy puszta ötösnek szóra kell működni, mert másképp sajnos az működésképtelen. Délután nem csak a hidegfront szele tört be térségünkbe, hanem a Bakony híres betyárjai is. Sobri Jóska és bandája portyázni indultak. A bakonyi betyárok közül a legismertebbek a szabadságharc előtti években tevékenykedő Sobri Jóska és alvezére Milfait Ferkó voltak. De az utolsó bakonyi betyár Savanyú Jóska neve is közismert. Rájuk emlékeztek és emlékeztettek a hagyományőrzők szombati produkciójukkal. A betyárok összejöttek, beszélgettek, nyájaskodtak, a szép asszonyoknak tették a szépet, megitták a jó bort, megették a jó sült szalonnát, kolbászt, borjút, birkát, és akkor elmélkedtek, hogy a szép életről. Az éjszakai lovassóra már csak néhány kitartó és lelkes látogató maradt a lovasiskolában. Ők azonban nem csalódtak, volt karusszel, lovasíjász bemutató, a Pápai Lovas Klub csapata ugrósóval szórakoztatta a közönséget, végül pedig két négyes fogat kápráztatta el az érdeklődőket lendületes mozgásával. Kell még egy ölelés. Vasárnap este a Magyar Lovas Színház és a Sziget Színház művészei adtak elő részleteket Pintér Tibor legújabb darabjából, a Honfoglalás című rockoperából. A színész rendező érdeklődésünkre elmondta, céljuk, hogy a magyar fiataloknak megmutassák, hogyan vert gyökeret népünk itt Európa szívében. Aki nem tudja, nem ismeri a saját gyökerét, és nem büszke rá, az gyökértelen emberként későbbiek során se fog tudni alkotni. És fontos, hogy ezeket a gyökereket hordozzuk magunkban. A sokak számára ismert Honfoglalás című film alapján készült zenés rockopera elnyerte a pápai közönség tetszését. A darabban nem csak a művészek, de a pápai hagyományőrzők is kiváló teljesítményt nyújtottak. A Fái és a Huszár lakótelep, valamint a környező utcákban élők számára rendezték meg a városrészi majálist az Acsádi Szakképzőiskola sportpályáján. Az egésznapos program nyílt volt, szeretettel fogadták a városrészen kívülről érkezőket is.
A Majális reggel főzőversennyel indult, és este a Főnix zenekar koncertjével zárult. 29 csapat nevezett a főzőversenyre, köztük Pápaváros önkormányzata, a tűzoltóság, a mentősök vagy a Pápai Nyugdíjas Egyesület. A résztvevők pörkölt alapot kaptak, ezt kellett elkészíteniük minél finomabbra. A zsűri a mentősök főztjét tartotta a legízletesebbnek. A nyertes étel receptje titok. Nem használunk vizet hozzá, csak bort, illetve egy kis csíkbordával, füstölt csíkbordával megízesítettük, illetve talán még a medvehagymát, amit mondani tudnám, hogy ezt használtunk fel, de igazából a receptet nagyon nem árulhatom el. A főzőverseny jótékony célt szolgált. A bevételt a Fái és a Huszár lakótelepi óvoda javára ajánlották fel a szervezők. A két óvoda összességében közel 220 000 forintnyi összeget kapott, tehát így megosztva 110-110 000 forint az, amit átadhattunk, mint adományt. Ők az ovisok, akik fellépési lehetőséget kaptak a Majálison. Színpadra lépett Ricsi Bohóc is, és Pápaváros fúvós zenekara. Akiket szombat délután a rosszra fordult időjárás nem riasztott el a szabadtéri programtól, azok láthatták a Rebel Lion Táncsport Egyesület rock'n'rollosait, és tapsolhattak a Musical Stúdiónak, valamint Löblanc Győző és Tóth Éva operett előadásának. A városrész számára a Majálist első alkalommal rendezték meg. Bocskai László önkormányzati képviselő azt mondta, folytatni szeretnék a kezdeményezést, és terveikben jövőre is szerepel a városrészi Majális. Szétforgácsolódó világunkban fontos, hogy legyen egy hely, ahol otthon vagyunk. Erre a gondolatra épült a Dunántúli Református Egyházkerület szombati, a lokálpatriotizmus témáját felvető rendezvénye. A Dunántúli Református Polgármesterek második találkozóján az önkormányzatok, egyházak és civil társadalom kapcsolódási pontjairól szóltak az előadások és a fórumbeszélgetések. A réteg találkozóra több mint 40 dunántúli református polgármester, alpolgármester jelezte részvételét. A nyitó áhítaton Steinbach József püspök hirdetett igét, majd Köntös László főjegyző nyitotta meg a rendezvényt, aki hangsúlyozta, hogy ha az önkormányzatok és a gyülekezetek összefognak, sokat tehetnek a közösségekért. Dr. Áldozó Tamás pápa polgármesterek köszöntőjében azt emelte ki, hogy ebben a városban élő fogalom a lokálpatriotizmus, mely gyökeret ad az embereknek. Elsőként dr. Kovács Zoltán tartott előadást. A kormány megbízott a leendőjárási rendszerről és a kormányhivatalokról beszélt. A falvak jövőképéről Dat község polgármestere beszélt, a falu közösség, az egyház és a civil társadalom kapcsolatáról pedig Ferenczy Sándor lelkipásztor. A református egyház kiemelt feladatának tekinti, hogy minél több helyen élő maradjon a gyülekezet. A Dunántúli Református Egyházkerület egy konkrét programmal rendelkezik mind a két területen, tehát a kis településeket és a kis városokat illetően is. Az egyházkerület a költségvetésének a 20%-át arra fordítja, hogy az úgynevezett kistelepülési és kisvárosi misszióban lelkészeket állítson be. Ezt az egyházkerület maga finanszírozza, és ezzel az egyházkerület, a református egyház a maga lehetőségeinek a keretei között a maga részét odaállítja ahhoz, hogy egy településen, ha van lelkipásztor, akkor talán még valami esélyt adtunk arra, hogy ott élő közösség legyen. A találkozó második részében a Dunántúli Református Egyházkerület 6 egyházmegyéjéből egy-egy felszólaló beszélt a lokálpatriotizmus esélyeiről. Mint ismeretes, az idei évben új rendszer szerint zajlik a háztartásokban felgyülemlett lomok begyűjtése. A legfontosabb változás az, hogy megszűnt az utcára kirakodás, a kidobásra szánt holmikat közvetlenül a gyűjtőkonténerekbe kell rakni. Így volt ez az első lakótelepi lomhulladék begyűjtési napon is. Szombaton a Vajda lakótelepen tartott lomhulladék begyűjtést a Közszol Kft.
A meghirdetett időpontra szombaton reggel 9 órára rakta ki a Közszolg Kft. A lomhulladék begyűjtésre szolgáló konténereket a Vajda Péter lakótelepen. Kihelyeztünk 15 darab személygyűjtő konténert, 3 és 5 köbmétereseket, illetve egy nagy 30 köbméteres konténert is kihelyeztünk ide a lakótelepre. Ezekbe tudják a lakók a lomhulladékaikat elhelyezni, illetve itt van a kollégáink is, tehát hogyha valakinek segítségre van szüksége, akkor nagyon szívesen szólnak neki, elmennek és lehozzák magukkal a lomokat. Gépkocsi vezetőink és rakodóink gyakorlatilag teljes létszámmal 14-en itt vannak és segítenek ebben a dologban. A lakótelepen egy nagy teherautó is rendszeresen körbejárt, hogy a lakosoknak minél kevesebbet kelljen cipelniük a kidobásra szánt holmikat. A szolgáltató az illegális hulladékválogatók távoltartására és a rendtartásra is nagy hangsúlyt fektetett. Egyrészt biztonsági őrök is vannak a területen a megbízásunkból, illetve a pápai polgárőrség kollégái is itt vannak és segítenek fenntartani a rendet. A lomhulladék begyűjtés rendbontás nélkül zajlott csekély érdeklődés mellett. A lakótelepről délután 25 köbméter hulladékot szállított el a szolgáltató. A következő lakótelepi lomhulladék begyűjtés május 26-án lesz. Akkor a volt Kilián lakótelepen élők szabadulhatnak meg díjmentesen az otthonukban feleslegessé vált tárgyaktól. A családi házas városrészek közül jelenleg az 1-es számú gyűjtőkörzetben zajlik a szolgáltatás. Ez a tókertieket és a belvárosiak egy részét érinti. Május 10-e az Országos Mentőszolgálat napja Magyarországon. Ebből az alkalomból Pápán a mentőállomáson nyílt napot rendeztek. A magyar betegmentés egyébként idén 125 éves. Akkor vannak mindenféle különböző infúziók, vannak itt ilyen tűk. A Szent István Római Katolikus Általános Iskola második osztályosai ismerkednek felvételeinken a mentősök munkájával. A nyílt napon a gyerekek számára szabad volt beszállni a mentőautókba, kipróbálták a mentőeszközöket, vállalkozó kedvű iskolás volt bőven. Akkor meg lehet emelni, meg akár még, meg a másik oldalra. És nem esik meg oldal. Nem mozog. Sok minden volt, és most, hogyha apukám megmutatta, amiket használnak. Zsóka édesapja ugyanis a mentőállomáson dolgozik. Május 10-e egyébként az a nap, amely Magyarországon a mentősökről szól. Az Országos Mentőszolgálat 1948-ban e napon alakult meg. Pápán évek óta nyílt napot szerveznek ebből az alkalomból. Iskolás gyermekeket várunk, de bejelentkeztek mondjuk civil emberek is, hogy megnézzék egy kicsit a mentőnek a munkáját. Ilyenkor persze bepillantást engedünk a mindennapjainkban, örömeinkben, bánatainkban, és egyáltalán megmutatjuk mi az épületünket, megmutatjuk, hogy milyen felszereléseink vannak, milyen autóink vannak. A magyarországi betegszállítás idén 125 éves. 1887-ben Kressz Géza Budapesten alapította meg az Országos Mentőegyletet. Az évforduló apropóján május 10-én a parlamentben rendeztek ünnepséget. Zöld hetet tartott az Erkel Ferenc Énekzenei Általános Iskola a múlt héten a Zöld Diák Önkormányzat aktív közreműködésével. A hét elején a méhészettel és a méz jótékony hatásával ismerkedhettek meg a gyerekek, csütörtökön a Madarak Fák napja alkalmából akadályversenyen vettek részt, pénteken pedig kisállat bemutatót rendeztek. A programra közel 150 gyermek hozta el házi kedvencét. Cicák, kutyák, aranyhörcsögök, tengeri malacok, nyulak, teknősök, halak, kanárik, sőt egy texasi patkánysikló is részt vett gazdájával a péntek délutáni programon az iskola udvarán. A kisállat bemutató szervezésében a Zöld Diák Önkormányzat tagjai aktívan részt vettek. Felmértük, hogy ki tudna állatokat hozni, ezután osztottunk ilyen papírokat, amelyet kitöltöttek az állat nevével, hogy milyen fajta az állat, és hogy mikor tudják, illetve mivel elhozni. Sokat segítettek abban is, hogy ugye volt egy olyan lehetőség, hogy hozhatnak különböző dolgokat állatoknak, amelyeket felajánlunk a menhelynek, és ebben is aktívan részt vettek. Bár a programot eredetileg őszre az Állatok Világnapjára szervezték, és akkor a rossz idő miatt le kellett mondani, most a májusi verőfényben is óriási sikere volt a bemutatónak. Szerintem ez a 135-150 körüli állatszám azért elég sikeresnek mondható. Rengeteg kutyát hozta, különböző rákcsárokat is, hogy szerintem nagyon sikeres volt, és az elkövetkezendőkben is biztos lesz ilyenben rész az iskolának. Ács Fanni 4. osztályos tanuló házi nyulát hozta el megmutatni társainak.
Bubu a neve, és 2,5 hónapos lehet. Otthon ki az, aki gondját viseli a kis nyuszinak? Én. Ez konkrétan mit jelent? Mit csinálsz? Hát eltetem, itatom, játszok vele. A kisállat bemutató célja nem csak a házi kedvencek népszerűsítése volt, hanem az is, hogy felhívják a gyerekek figyelmét a felelősségteljes állattartásra. Tulajdonképpen ez egy ilyen kölcsönös tapasztalatcsere, hogy igenis milyen feladatokkal jár, hogy éppen olyan élőlények, mint mindannyian, és bizony vannak az állattartásnak gyönyörű szép oldala is, mindazt most is látjuk, mert nagyon cukik, nagyon aranyosak és egészségesek, de viszont ott a másik oldal is. Tehát tulajdonképpen figyelemfelkeltő is, és játék is. A házi kedvencek iránt óriási volt az érdeklődés. A gyerekek sorra járták a jól elkülönített és árnyékos állomáshelyeket, ahol egy-egy fajta állattal ismerkedhettek meg. A szombati színes programkínálatot gazdagította a Malomtóparti Családi Nap. A hagyományos májusi rendezvény ezúttal is sok érdeklődőt vonzott, a legnépszerűbb esemény a főzőverseny volt. 8 évvel ezelőtt nyitotta meg kapuit a Malomtó. Pápán a családi programok helyszíneként vonult be a köztudatba. Télen a korcsolyázók látogatnak ki a tóhoz, tavasztól aztán pedig a horgászoké a szép környezet, de a tulajdonos kiemelte, hogy szívesen várják a piknikező családokat, baráti társaságokat is. A hagyományos családi napon volt focibajnokság, horgászverseny, és természetesen a nagyon népszerű halászléfőzőverseny is. Idén már 10 főzőcsapatunk van, egy csapat sajnos lemondta Érsek Csanáról a vihar miatt, és ők lettek volna a sztár vendégeink, mert ők ugye olyan helyről jöttek, ahol nagyon népszerű a halászlé. A zsűri pedig tavaly megpróbáltuk már ezt először, hogy a vendégek köréből válogatunk itt találomra. Megkérdezzük, hogy ki szereti a legjobban a halászlevet, és aki azt mondja, hogy hát ő nagyon, őt beválasszuk a zsűribe. Tavaly 5 tagú volt a zsűrink, idén szerintem 3 fővel meg fogunk elégedni. A csapatok órákon át főztek, kevertek, kavartak, kóstoltak, ízesítettek. A titkos recept természetesen mindenkinél más és más volt, de akadt, aki megosztotta velünk. Gyakorolni kell, mint minden más egyéb dolgot, ugye, hogyha az ember sokszor csinálja, ugye, akkor tud olyan dolgokat hozzátenni, vagy elvenni belőle, ami végül is nem ízlik, vagy éppenséggel hiányzik. Szóval a gyakorlás az a legfőbb receptje, meg hát a hal természetesen. A zsűri nem csak a halászlé ízét vette figyelembe az értékelésnél. Fontos volt a tálalás és a díszítés is. Ezek alapján Németh János kapta az aranyérmet. A horgászverseny első helyezettje Kis Róbert lett. A foci bajnokságban a Jobbik FC bizonyult a legjobbnak. A versenyek mellett természetesen számos program várta a tóhoz látogatókat. Felléptek többek közt a táncláncosok, volt zumba és baranta bemutató, valamint az ugrálóvárat és a pónilovaglást is kipróbálhatták a gyerekek, de a kézműves asztaloknál is mindig sokan voltak. Egy ősi vallás, az úgynevezett Jotengrit, a tengervégtelen ősszellem egyháza tanairól tartott előadást múlt pénteken Máté Imre, Jotengrit főbácsa. A nem mindennapi program az Edvimalom fogadó értékeink élőben címmel indított előadás sorozata keretében valósult meg. Máté Imre 1934-ben született a Rábaközi Maglócán. Magyar szakos hallgatóként került kapcsolatba a finnugarisztikával. Tanult Göttingenben és Münchenben is. A nyelv- és irodalomtudomány magisztere lett, de tanult régészetet, történelmet és néprajzot is. Máté Imre szerint a Jotengrit eszmeiség bölcseleti alapja egy duális világszemlélet, amely a szabad gondolkodás alapja is egyben, és amely rendkívül meggyöngült ma Magyarországon. Ezért is tartották a rábaközi tudók, az utolsó évszázad tudói fontosnak nyilvánosságra hozni ezt az anyagot, amelyet egy szerzetes rendhez hasonló szubkultúra őrzött meg. Tehát nem népi hagyományról van elsősorban szó, hanem van szivárgás a népi hagyomány és között a szubkulturális hagyomány között. Tudóknak nevezték itt ezeket az embereket, nem táltosnak, meg sámának, ezek ma divatos szavak, és valaki vesz múlt századbeli gatyát magára, akkor már azt hiszi, hogy ő táltos. E világnézet a jégkorszak emberének hagyatéka, fogalmazott az előadó, majd hozzátette, társadalmi, szociális vetületei ma is érvényesek. A kiegyensúlyozottság jellemzi, hogy a principiumok, amelyek a
a dualizmus páros részeit alkotják, nő vagy férfi, munka és tőke, mondjuk mai szóval, ezek nem ellentétek, hanem egymást kiegészítő fogalmak. Tehát itt egy összegező filozófiáról van szó, amely nem állít szembe, nem harcos, hanem békés. Máté Imre Jotengrit címmel jelentette meg a Rábaközi tudó emberek hagyatékát. A több kötetes gyűjteményben egy összefüggő eszmerendszer, a Jotengrit, a tenger végtelen ősszellem egyházatanai olvashatók. Holnap több-kevesebb napsütésre számíthatunk, időjárás jelentés következik. Nagyrészt erősen felhős vagy borult lesz az ég, de a Nyugat-Dunántúlon és a Tiszántúlon hosszabb időre is kisüthet a nap. Főként a Dunától keletre több helyen fordulhat elő eső, zápor, a nagyobb mennyiség délkeleten valószínű. Az északi szél mérsékelt marad, a legalacsonyabb éjszakai hőmérséklet 7 és 11 fok között alakul. A legmagasabb nappali hőmérséklet általában 12 és 17 fok között várható, de északnyugaton 18-19, az északkeleti határ mentén 20-22 fok is lehet. Kedves nézőink, híradónkat látták hétfőn, én köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!